énekeljen Anna Martinovnak. Nem, nem, nem. Könyörüljön, irgalom. Nem, nem, nem. De! Ahelyett, hogy a fülemet rágná, jobban tenné, ha bemenne táncolni. Nem vagyok valami Spinoza, hogy köröket rajzoljak a lábammal a padlóra. Én megállapodott, szilárd jellemű férfiú vagyok. Én semmiféle szórakozást nem találok az ilyen üres kettelésekben. De most nem a táncról van szó. Bocsásson meg maga! Én sok mindent nem értek a maga eljárásában. Például a lakberendezésen kívül megígérték, hogy a leányukkal 2 sorsjegyet is kapok. Hol van ez a 2 sorsjegy? Jaj, de megfájdult a fejem. Biztosan a rossz időtől. Jöhetne már az olvadás. Ne tessék másról beszélni. Ma tudtam meg, hogy a sorsjegyei a zálogházban vannak. És bocsásson meg, mamán, de itt csak egy kizsákmányról szokott eljárni. Hisz én nem egoizmusból beszélek. Nekem nincs szükségem a maga sorsjegyeire, én csak elfből. Én nem hagyom magamat senkitől becsapni. Én a maguk leányát boldoggá tettem, és ha még ma nem kapom meg a sorsjegyeket, nem tudom, mit csinálok vele. Én tisztességesen A szakács kérdezteti, hogy parancsolják a faglaltot! Rummal! De aztán szólj, hogy nincs elég bor, és mondta, hogy Bordóit küldjön. Azt is ígérte, és abban maradtunk, hogy a vacsorán egy tábornok is itt lesz. Kérdezem, hol a tábornok? Arról, kedvesem, én nem tehetek. Hát ki? Andrej Andrejics a hibás. Tegnap itt járt, és megígérte, hogy hoz egy igazi tábornokot. Biztosan sehol nem talált, máskülönben elhozta volna. Édes gyermekünktől semmit sem sajnálunk. Ha tábornok kell, hát legyen tábornok. Méltasson kegyelente bűvályos Anna Martinov. Jaj, milyen maga, már megmondtam magam, hogy ma nincs hangom. Méltasson kegyelme, csak egyetlen kis dalt. Könyörüljön, csak egy kis dalt. Unom magát. Nem, maga egyszerűen szívtelen. Ilyen kegyetlen teremtést már így kell, hogy mondjam, ezzel a csodás hanggal. Ilyen hanggal tisztesség ne esik, nem szülésznőnek kellene lenni, hanem a nagy közönség előtt énekelni. Például milyen Istenén énekli ezt a cifrázást. Szerettelek, Szeretlek, tán örökké! Ez. Igen, ez csodás. Nem, ma nincs hangom. Hogyan kérem, legyezzen kicsit, olyan melegen van. Elpámi mond Maximics. Hát miért olyan búskomor? Szabad egy vőlegénynek éneki búsolni? Nem szégyeli magát, kiáltatlan ember. Nem tud ennyire elgondolkozni. A házasság az komoly lépés. A dolgot minden oldalról alaposan át kell gondolni. Milyen kiállhatatlan, szkeptikusok maguk mind, maguk mellett megfulladok. Adjon egy kis atmoszférát, hallja? Adjon egy kis atmoszférát! Csodás. Legyezzen, különben úgy érzem, hogy megpattan a szívem. Mondja, miért van ennyire melegem? Azért van, mert nagyon megizzadt, kérem. Fúj, milyen gusztustalan maga, hogy meri magát így kifejezni? Bocsánatot kérek, persze maga hozzászokott az arisztokratadásra. Jaj, hagyjon békén! Nekem költészet kell, magasba szárnyás! Legyezzen! Az már biztos, hogy nincs. Iván! És oroszlán, az valót maguknál Görögországban? István! Oroszországban Szémiván. De Kirégországban minden van. Ott van nekem apa, bácikám, testvérek, de meg Szémiván. És Cethalas van maguknál Görögországban? Minden van. Mi az csak így a világba esztekisztok? Már mindenkinek rég asztalhoz kéne ülnie. Ne nyúkálja Homárhoz. Azt a tábornok úr részére tették ide. Hát Homárban Görögországban. Minden van. És irodaigazgatók? Képzelem, Görögországban milyen lehet az atmoszféra. Persze, meg a sok csaló. A görögök olyanok, akár az örmény vagy a cigány. Spondját árulnak meg, aranyhalat, aztán azt hiszik, hogy a bőrödet lehúzzák még egy pohár. Mit még egy pohárra úgy a világba? Már mindenkinek asztalhoz kéne ülnie. Hát Legfőbb akkor üljünk ideje! le, gyerünk vacsorához, fiatalság! Kedves vendégek, tessenek befáradni, foglaljanak helyet. Költészetet adjanak nekem! Szélzúg hab játszik a hajóval. Árbósznyög vitorla feszül. Vihart adjanak nekem. Rendkívül én szerelmes vagyok, van egy fülig szerelmes. Hölgyeim és uraim,
Egy csomó köszöntő és ünnepi beszéd vár még ránk. Ne halasszuk, hölgyeim és uraim, ígyunk az ifjú pár egészségére. Ilyen! Most pedig, ahogy mondani szokták, nem kell megédesíteni a vőlegény száját. Nem keserű. Keserű! Kijelentem, hölgyeim és uraim, meg kell adni, ez a terem általában véve az egész helység fenséges elbűvölő. Csak tetszik tudni, mi hiányzik a teljes gyönyörűséghez? A villanyvilágítás! Tisztesség ne essék, már minden országba bevezették a villanyvilágítást, egyedül csak Oroszország ilyen elmaradott. Villanyvilágítás. Nos, a villanyvilágítás nézetem szerint tiszta svindli. Egy kis széndarabot gyújtanak be, aztán azt hiszik, kiszúrhatják vele az ember szemét. Nem barátom, ha már világítanak, tessék nekem valami megfoghatót, valami mutatósat adni, amivel tudok valamit kezdeni. Méltóztatik érteni, természetes és nem kiagyalt tüzet. Ha látott volna valaha egy villamos battériát, meg hogy mi mindenből áll egy olyan, hát másképp vélekednék. Nem is akarom látni. Csalás, ámítás, becsapják az egyszerű népet. Ismerjük már őket. Maga is fiatalember, ahelyett, hogy a szélhámosság mellett száll a síkra. Jobban tenné, hogyha innék valamit és töltene a többieknek is. Ugyan? Én, apus, teljesen egy véleményen vagyok magával. Minek tudós diskurzusokat folytatni, hiszen magam sem idegenkedem attól, hogy tudományos felfedezésekről beszélgessünk. De ilyenhez más időt kell választani. Te neked mi a véleményed, Maseri? Ezek mindig csak a műveltségüket akarják vitogtatni, és folyton érthetetlen dolgokról beszélnek. Hál' Istennek, megettük kenyerünk javát műveltség nélkül is. És amint látni tetszik, már a harmadik lányunkat adjuk hozzá derék emberhez. De mi, ha annyira műveletlenek vagyunk maga szerint, akkor minek jár hozzánk? Menjen a maga művelt emberei közé. Én Nastaszja Timofejevna mindig tiszteltem az ön családját, ami pedig a villanyvilágítást illeti, hát az még nem jelenti azt, hogy sokat képzelek magamról. Én mindig őszinte szívemből kívántam Darja Jevdokimovnának derékvőlegényt. Manapság Nastaszja Timofejevna nehéz jó férjet találni. Manapság mindenki csak azon van, hogy pénzért érdekből házasodjék. Ez célzás? Ebben semmi célzás nincs, én nem a jelenlevőkről beszéltem, én csak úgy általánosságból mondtam, hiszen mindenki tudja, hogy a szerelemből a hozomány mellékes. Nem, kérem, nem mellékes. 1000 rubel készpénzen kívül adunk 3 női kabátot, az ágyneműt és az egész bútort. Keresse még, hol adnak ekkora hozományt? Hiszen én nem is, kérem, bútort kapas csak ugyan szép, meg a kabátok persze, én csak azt akarom mondani, hogy ők mindjárt megsértődnek, mint a célzás lett volna. Hát ne tessék célozgatni. Mi magát a szülei kedvéért becsültük meg, még az esküvőre is meghívtuk, maga pedig össze-vissza beszél. És ha maga tudta, hogy Epimamon Maximics érdekből házasodik, akkor miért hallgatott idáig? Én felneveltem a lányom, dédelgettem, őriztem, mint brilliántos gyémántot édes gyermekemet. Ja, és maga elhitte. Nagyon szépen köszönöm. Igazán hálás vagyok érte. Maga pedig ugyan ismerősöm, Játyi, de nem fogom tűrni, hogy idegenházban ilyesmit műveljen. Szíveskedjék távozni. Hogy? Kívánom önnek, hogy legyen olyan tisztességes ember, mint én, egy szóval szíveskedjék távozni. Hiszen én nem is. Hiszen én, kérem, ha tetszik, valóban elmegyek, csak előbb adja meg azt az 5 rubelt, amit tavaly kért tőlem Pikében. Na most legyenek ezt a... Jöjjenek a menyecske szülei, Nastaszja Timofejevna és Jevdokin Zahár. Jevdokin Zaharics. Köszönöm, kedves vendégeim, hogy megtisztelték szerény otthonunkat, meg hát, hogy tudom is én, hogy miféle csaló vagyok, meg hogy tőlem csak ámítás az egész. Jó emberektől nem sajnálok semmit. Hálásan köszönöm. Anyuska, miért sír? Én olyan boldog vagyok. Ó, mama csak izgatott, amiért nem sokára el kell válnotok. De én azt tanácsolnám neki, hogy szíveskedjék arra gondolni, amiről az előbb beszéltünk. Ne sírjon Nastaszja Timofejevna, hiszen gondolja meg, mik is az emberi könnyek, kislelkű pszichiátria az egész, nem egyéb. Inkább keresse meg Anna Martinovnát. És vizéke gomba van Görögországban?
minden van. Na de őszgomba az már biztos nincs. Is van. Minden van. Nem. Hallam P. Spiridonics, magán a sor a felköszöntőben. Nem. Hölgyeim és uraim, halljuk a felköszöntőt. Nem is tudom, mert hogy en. Igen, nem merje megtagadni, magán a sor. En tudok beszélni mi felett is. Milyen orosz ország, milyen görög ország. Mostan, Karen, milyen emberek orosz országban, milyen görög országban. És milyen tengeren ússzák hajókat. És a feledbe vasútak. Én nagyon jó értek. Mi görögök, maguk orosz. Nekem semmi kell. Én beszélek úgy, miféle Oroszország, és miféle Görögország. Megállni! Tessék várni, legyenek! Andrej! Jasz, jó fejembe áll. Ide tessék figyelni, rögtön itt lesz egy tábornok. Találtam végre egyet, de megdolgoztam érte. Kérem, valódi tábornok, tekintélyes, megvan talán 80 éves is, ha nem 90. És mikor jön? Azonnal itt lesz, egész életükben hálásak lesznek érte. Az nem is szó, hogy tábornok, ez egy bulanger, és nem holmi gyalogos, nem infantéria, hanem a haditengerész. Másodkapitányi rangja van. Ez náluk a tengerészetben annyi, mint a tábornok, vagy mint a civilben a valóságos államtanácsos. Legalább annyi, sőt, még több. Nem csapsz be, Andrusenka. Na de kérem, hát csaló vagyok. Legyen egészen nyugodt. Nem szeretném kidobni a pénzem, Andrusenka. Legyen nyugodt, nem is tábornok, hanem valósággal látványosság. De sem kérem már, ne egyenek. De mikor jön? Amikor elmentem tőle, már a zsácipőjét húzta. Kérem. Itt van! Egy indulót... Revunov Karaulov úr! Isten hozta, kegyelmes úr, nagyon örülünk. Véghetetlenül! Mi kegyelmes úr nem vagyunk előkelő, magasrangú emberek, hanem csak egyszerű emberek. Mi az ilyen embereket az első helyen kezeljük, és foglalja helyet, kegyelmes úr. Véghetetlenül örvendek! Véghetetlenül. Bocsánatot kérek, hölgyeim és uraim! Andrusának szeretnék mondani valamit. Kedves öcsém, kicsit zavarban vagyok. Miért címzett kegyelmes úrnak, hisz nem vagyok generális? Másodosztályú kapitány, az még az ezredesnél is kevesebb. Tudom én ezt, de kérlek Fjodor Jakailovics is, légy szíves és hadd, hogy kegyelmes úrnak nevezzelek. Ez itt, tudod, olyan patriarkális család. Tiszteli az öregeket. Szerette a magasrangúak, az dörgöl. Ugyanakkor persze, hogy véghetetlenül! Üljön le, kegyelmes úr, legyen szíves, lásson hozzá. Csak tessék megbocsátani, a kegyelmes úr hozzátetszik szokva lenni a delikáteszekhez, és itt bizony csak egyszerű konyha van. Hogy kérem? Igen, kérem. Régebben az emberek egyszerűen éltek, és megelégedettek. Én nekem rangom és méltóságom van, de egyszerűen élek. Ma eljött hozzám Andrussá, és elhív ide a lakodalomba. Hogy menjek, mondom, ha nem vagyok ismerős? Nagyon félszeg helyzet. De azt mondja, egyszerű, patriarkális emberek. Minden vendégnek örülnek. Jó, így van, akkor persze, hogy. Miért nem? Nagyon szívesen. Otthon egyedül unalmas, és ha az én jelenlétem a lakodalomban örömet szerez valakinek, akkor hát mondom, ezt a szívességet megtehetem. Vagyis jó szívvel, kegyelmes úr, alázatos tiszteletemet. Én magam egyszerű ember vagyok, minden szélhámosság nélkül, és tisztelek mindenkit, aki ilyen. Tessék hozzálátni, kegyelmes úr. Már rég nyugalomban van, kegyelmes úr. Mi? Igen. Úgy, hát bizony.
Régebben minden egyszerű volt, és mindenki meg volt elégedve. Én szeretem az egyszerűséget, de hát már öreg vagyok. 1865-ben mentem nyugalomba. 72 esztendős vagyok. Azán, persze, régebben is szerettek az emberek, ha épp úgy hozta magával, egy kicsit cifrálkodni, csak hogy maga, hogy mondjam, talán matróz? Igen, kérem. Aha. A tengerész szolgálat mindig nehéz volt. Ad az embernek elég gondolkodni valót, elég fejtődött. Minden legapróbb szónak megvan, hogy úgy mondjam, a maga külön jelentése, például. Matrózok a vitorlaköteleken, az elő és felhámocra! Ez úgy jelent. A matróz azt persze megérti. A pontosság! A te matematikád! Isten édesem, Fjodorja Kejlovics, repülöttel a bő excellenciát! Az imént a kegyelmes úrnak méltóztatott a tengerészeti szolgálat nehézségeit említeni. De talán a távirás szolgálta könnyebb? Manapság kegyelmes úr nem vesznek fel távirásnak senkit, aki nem tud franciául meg németül írni, olvasni, de ami a legnehezebb, az a távirat leadása. Írtó nehéz. Tessék csak ide figyelni! Ez mit jelent? Ez azt jelentette, kiváló érdemeiért tisztelem önt, kegyelmes uram. Azt tetszik így, hogy ez könnyű? Vagy ez itt? Hangosabban nem hallom! Ez pedig azt jelentette, milyen boldog vagyok, madám, hogy a karomba zárhattam. Milyen, madám? Vagy úgy. Aztán ha teljes széllel kell menni, és fel kell húzni a csúcsitorlát és a sodárvitorlát, akkor így kell vezényelni. Felvonni a csúcsitorlát és a sodárvitorlát! Mélyen tisztelt hölgyeim és uraim! Igen, mennyi különféle parancs szó. Igen. Meghúzni a csúcsvitorla és a sodárvitorla feszítőköteleit. A tartókötelekkel együtt. Szép, de mit jelent ez, és mi az értelme? Egyszerű az egész. Megfeszítik, értik? A csúcsvitorla és a sodárvitorla köteleit. És meghúzzák a tartóköteleket. Mind egyszer! Emellett a feszítő és tartóköteleket a vitorla felvonásakor egy magasságban hozzá, ugyanakkor pedig, ha szükségeshez képest, utána eresztik a keresztvitorla fordítókötelét, amikor aztán a feszítő és tartókötelek mind megfeszülnek, a megfelelő magasságban vannak, a csúcs és a sudárvitorlák megfeszülnek, és a vitorlagutakat a széliránynak megfelelően fordítja. Fjodorja Kejlovics, a háziasszony kéreti, hogy szíveskedjék valami másról beszélni, ezt a vendégek nem értik és unalmasnak találják. Mi? Kinek unalmas? Fiatalember, ha a hajó teljes vitorlával, oldalszéllel, jobb oldalával szélnek dőlve fut, és úgy kell fordulni, hogy hátszelet kapjon, mi a vezényszó? Mindenkit a fedélzetre függenteni, aztán vonulva tessék enni! Ha mind felsorakoztak, mindjárt ki kell adni a vezényszót. Mindenki a fején, fordulat hancélnek! Ez a gyöngélet. Az ember kiadja a vezényszót, aztán a matrózok, mint a villám. Szétfutnak, és viszik a köteleket is. Nem állhatja az ember, hogy el ne kiáltsa magát. Deréklegények! Csak nagynak! Örülünk, hogy egybe gyűltünk, hogy megünnepeljük a mi kedves, aranyos és szeretett... Igen, kérem. Aztán minden tészben tartani. Csúcsvitorla, sudárvitorla, kibontani. Miért szakít félbe, így nem tarthatunk egy beszédet sem? Mi kegyelmes uram, csak egyszerű szürke emberek vagyunk. Nem értünk mi ezekből semmit. Inkább tessék valamit mesélni. Köszönöm, már rettem belőle. Livát tetszik mondani? Köszönöm. Hát igen, visszaemlékszem a régi jó időkre. Remek dolog, fiatalember. Az ember siklik a tengeren, nem ismer bánatot, és ha... Na, unom! Unom! Köszönöm a Packel! Mind készen állnak. Szemüket az első tízre szegezik. A csúcsvitorlákra és a sudárvitorlákra. Jobbra a keresztvitorlákra. Balra az ellenvitorlákra. Balra vezényli az első tiszt. Mindent teljesítenek abban a pillanatban. Fogvitorlát, orvitorlát kifeszíteni. Jobbra a fedélzetre. A vitorlák duzzadnak az első tiszt az átbolcokon ne tárgy a szád. Ő maga le nem veszi a szemét a fülárbolysz kötészetéről. S akkor végre ez a vitorla is megfeszül. Vagyis elérkezett a fordulat pillanata. Felhangzik a dörgő vezényszó. Erezd meg a fölvitorlát, a köteleket is. Most repül, egész testiben remeg a hajó. Sürgés, forgás, mint a bávali torony körül egy-kettő. Már megismeri a kaligacsapás, fordulat sikerült! Tábornok, és úgy viselkedik, mint egy ripők.
Szégyelhetné magát vén szószátját. Még Mártást? Nem köszönöm. Azt mondom, szégyelhetné magát vén szószátját. Tábornok is úgy viselkedik, mint egy ripő. Nem érdemes. Igazán. Először is. Nem vagyok tábornok, hanem csak másodkapitány. Az pedig a katonai rendtáblázat szerint az alezredesnek felelnek. Hát, ha nem tábornok, akkor miért fogadta el a pénzt? Mi nem azért fizettünk, hogy itt ripőkösködjék. Miféle pénzt? Nagyon jól tudja, mifélét. Andrejevicstől vett fel 25 rubelt. Te is kitettél magadért, Andrusenka. Nem arra kértelek, hogy egy ilyet fogadj fel. Kérem, hagyja el. Fölfogadjon? Fizetés, ez mit jelent? Tessék megengedni. Ugye, hogy kapott Andrejevicstől 25 rubelt. Miféle 25 rubelt? Vagy úgy. Most már mindent értek. Micsoda gasság! Hisz megkapta a pénzt. Nem kaptam semmiféle pénzt, hagyjanak! Így megsértenek öreg embert, egy kiszolgált tisztet! Ha rendes emberek volnának, párbalra hívhatnám. De én mit tehetek? Már van az ajtó, merre kell kimenni? Matróz, vezessen ki! Aljasság, gasság! Andrusenka! Hol a 25 rubel? Na de kérem. Érdemes még ilyen csekészségről beszélni is. Mindenki vígad. Maga pedig nem tudja miféle. Jön a dászni! Zene! Egy induló! Könyörgöm, énekeljen Anna Martinovna! Nem,